Hello, szia, üdvözöllek! Ma egy nagyon finom és végtelenül egyszerű pogácsa receptet hoztam, ami napokig puha marad, mennyei az íze, nem tudod elrontani, bátran vágj bele, kezdőknek is nagyon-nagyon ajánlom. Receptet a videó leírásában is megtalálod. Kezdjünk neki, süssük meg ezt a finom pogácsát együtt. Hozzávalók: 350 g búzafinomliszt. Készítettem már durumlisztből is, a recept úgyis tökéletesen működik. 100 ml tej, én ebben a receptben laktózmentes tejjel készítem. 25 g élesztő, egy csipet cukor, 125 g margarin, fél evőkanál só, egy darab emmes tojás, 100 g tejföl. A pogácsa tetejére egy egész tojás, 100 g reszelt sajt, és ha szereted, akkor kömény mag. Első körben én egy nagyon csipetnyi cukrot teszek a tejbe, és bele morzsolom az élesztőt. Langyos tejbe, nem forróba, nem melegbe, langyosba szoktam tenni, és hagyom, hogy elvégezze az élesztő a dolgát, tehát fel kell futni az élesztőnek. Beletesztük egy tálba a lisztet, rakunk bele egy tojást. Nekem most ilyen rózsaszín sóm van itthon, használjátok normál sót, ez is jó. Körbe kerítem a sóval, beleöntöm a felfutott élesztőnket, tehát így kell kinéznie, hogy egy pici hab legyen már rajta, élesztőnek a habja. Beleteszem a tejfölt. És a vajat. És ezt a kis kacsóinkkal szépen összedolgozzuk. Használhatsz ilyen gépet hozzá, de szerintem így is megoldható. A vajam nekem szobahőmérsékletű volt, így most könnyebben el tudom dolgozni. Ez egy elég ilyen lágy tészta lesz. Próbáljuk így szépen összeállítani. Itt nyomkodjuk, nem így 5-6 ujjal. El fogja venni az összes lisztet a végére. Szóval egy kicsit így szórakozunk vele. Ilyenkor én a kezemre szoktam egy pici lisztet tenni, és avval egy kicsit így megpróbálom a ráragadt tésztáimat eltüntetni, megszabadulni tőle. Nem sokat, de láttátok, csak tényleg egy picit, nem kell több bele. Na, eltelt egy pici idő, én még itt játszadoztam vele, és ilyenkor a végén úgy szoktam, hogy egy pici lisztet szórok a kezemre, és én ezt le is takarom, akkor letakarom egy konyharuhával, és legalább egy óráig keresztem. Ez hőmérséklet függő, nyáron melegben egy fél óra is elég neki, ilyenkor, mikor télidő van, akkor legalább egy órát. Eljött az idő, ez nekem legalább másfél órát volt ez a kis tésztám pihentetve, szépen megkelt. Most is ilyen kis jó kis állaga van, tehát egy ilyen kis ragacsos majdnem, de nem probléma. A deszkánkat jól alá lisztezzük, és rá fogjuk így borítani. Ilyenkor azt szoktam csinálni, ez egy nagyon fontos ennél a pogácsánál. Kézzel így kilapogatom, behajtom középen, hajtok rajta még egyet, és még egyet. Ezt újra kilapogatom, és újra hajtok rajta egyet alulról, rá alulról, oldalról, és megint oldalról. Ezután még egy pici lisztet itt szétosztlatom, teszek is alá, és elkezdem kinyújtani. Így már nem kell pihennie, így már nyújtható, és nagyon-nagyon szép és jó kis tésztánk lesz. Kinyújtjuk. Most kis adagot készítettem a videó és a ti kedvetekért, de nyugodtan kezdhetitek dupla adaggal is, mert ez nagyon hamar fog fogyni. De gondolnunk kell azokra is, akik nem nagy mennyiségben gyártják a pogácsát. Hát egy olyan újnyi vastag körülbelül a tésztám. Azt szoktam ilyenkor csinálni, hogy egy éles késsel, nem túl mélyen, csak egy icipicit így a hegyével
élével bevagdosom. Sréhen. Tényleg ne túl mélyen, tehát ne vágjátok le az aljáig, ahogy sikerül, úgy puffan, és utána pedig keresztcsíkokat is csinálok benne. Kiszúrok ide egy pici lisztet, de láthatjátok, 4 cm-es az én kis formácskám, avval elkezdem a kis pogácsáimat kiszaggatni. A sütőnket előmelegítjük 180 fokra, alsó-felső sütésen sütni, és ezen fogjuk úgyis. Én már bekapcsoltam, mielőtt hozzáláttam a szaggatáshoz, és mire kiszaggatom, megformázom, addigra jó is lesz a sütő. Ezeket egy kicsit így félre rakom, és ebből újra gyúrok egy kis bucit. Odébb rendeztem a bandát, és újra kinyújtom a maradék tésztát, és így járok el addig, ameddig el nem fogy a tésztám. Megnézzük a végén, hogy ebből a kis adagnyi tésztánkból hány darab pogácsa lesz. Ilyenkor úgy is lehet, hogy így hagyod, ahogy van, ahogy kiszaggattad, és így teszed a tepsire. De van egy megoldás, hogy még magasabbak legyenek. Fogsz egy nagy kést, az éle az nem alul van, és vigyázol a kezedre, ide leteszed, és így meghömpörgeted, és ilyen kis csinosakat csinálsz belőle, látod? Tehát mutatom még egyszer. Így. Próbálom megmutatni még egyszer, tehát ide leteszed, és így. Ez így megemeli. Vagy csinálhatod a kis kezeddel is. Tehát így megformázod egy picit ilyen kis magasabbakra. Nem muszáj. Lehet ilyen is, olyan is. Ahogy szeretnéd. Na, én vegyesen lesz ilyen is, olyan is. Lesz lapos és sima is. Oké. Most pedig kibélelek egy tepsit sütőpapírral. Oké. Beleteszek egy sütőpapírt, nem feltétlenül muszáj, de valamiért én ezt így megszoktam. Majd újra használom. És akkor elkezdjük a pogikákat rápakolni a tepsire. Pici helyet hagyjunk, mert fog nőni még. Rendben, van egy tojásunk, ezt egy kicsit így elhabarom, nem kell felverni, csak adjunk neki egy kis kutyulást. Jó, ebben le fogom kenni a pogácsáimat. Ez egy egész tojás, nem sárgája külön és nem fehérje, ez egy egész tojás. Nagyon szereti a család ezt a receptet. Nagyon sokszor készítettem már, ez nagyon jól működik ebben a búzaliszttel, durumliszttel is próbáltam, azzal is nagyon szuper. Úgyhogy laktózmentes tejföllel, mármint ami a tésztájában van, azzal is működik. Oké, ezzel meg vagyok. Na most, van, aki szereti kömény maggal, például én. És szoktam rátenni kömény magot. Nálunk a családban szeretik, tehát nem muszáj, ez kihagyható. Tehetsz rá őrölt köményt is, de csupaszon is hagyhatod. Pár darabra teszünk, pár darabra nem. És akkor picire szert sajttal is megszórjuk. 10 deka sajtot reszeltem le, de sok lesz. Nem tudtam pontosan mennyit reszeljek, mert mindig dupla adagról szoktam készíteni, és akkor is csak szemre szoktam reszelni a sajtot, de most így jártam. Mehet a sütőbe. Alsó-felső sütés 180 fok, középre tettem, 30 percig sült és 40 darab lett belőle. Maradékokat is tepsire tettem, lekentem tojással, raktam rá köményt és sajtot. Lejárt az idő, kisült az első adag, és rakom be a másodikat. Én ilyenkor át szoktam szedni, hűlni egy ilyen rácsra. Látjátok, milyen helyesek lettek? Egyik jobbra dől, másik balra dől. Van, amelyik nem dől. Ez egy nagyon finom recept, próbáljátok ki. Higgyetek nekem, nagyon-nagyon jó. Kisült a többi is, elkészült a pogácsa, és nagyon-nagyon finom, réteges pogácsát fogtok kapni. Nagyon jó. Nézed?
Fantasztikus tésztája van. Látod? Nagyon-nagyon jó. Mindjárt ezt berakom az férjem szájába. Ne egybe, várjál, 2, egybe. Egybe bekapta az ujjammal együtt. Majdnem. Szóval nagyon-nagyon jó. Próbáljátok ki. Süssetek egyből dupla adagot. Készítsétek el, és írjátok meg, hogy íz lett nektek. Köszönöm, hogy itt voltál, hogy velem tartottál. Ne felejts el feliratkozni, és megnyomni a like gombot. Hello, szia!